Jója a Kvon. Sportosat. Híradónk vendége Steiner András, a CSIO szervezőbizottság tagja, a Nemzeti Lovarda Alapítvány ügyvezetője. Szervusz, üdvözöllek! Szervusz! Mostanában zajlik az élet itt körülöttetek, gondolok itt a díjugrató szakágra. Most éppen például jól tudom, Bábonlán volt egy rangos verseny, és akkor most a héten csütörtökön megkezdődik egy háromcsillagos nemzetközi Grand Prix Tatiban. Így van, hát folyamatosan zajlik az élet a lovasportban. Most hétvégén volt valóban egy ötnapos díjugrató verseny, ez egy minősítő verseny Bábolnán, és hát július 3 és 6 között lesz megrendezve a CSIO világkupa forduló budapesti versenye. Csütörtöktől igazából körülbelül 300 ló, több mint 100 lovassal, és most előzetes számítások szerint 22 nemzet fog megjelenni a versenyen. Ugye a CSIO világkupa forduló nemzetek díja egy speciális verseny, több mint 100 éves történelemmel rendelkezik már, tehát egy régi históriája van mondhatni. Itt a különböző nemzeteknek a csapatai versenyeznek. A lényeg a dolognak, hogy a CSIO világkupa forduló összesen 8 helyszínen kerül megrendezésre. Európában ez a kettes divízió versenyszámai. Egyik lett ezek közül Budapest, amiért azért meg kellett harcolni. Budapesten ugye 2012-ben volt újra a CSIO, az előző két évnek az eredményeként értékeljük azt, hogy a díjugrató szövetség, a Nemzetközi Szövetség Budapestet alkalmasnak találta arra, hogy a 8 helyszín közül az egyik lehessen. Mi hogy szerepeltünk az elmúlt 2 versenyen, magyar csapat? Azt kell mondanom, hogy nagyon jól szerepelt a magyar válogatott. Ugye ezek mindig változnak az eredmények, mert ugye a lovasport az egy olyan, hogy van egy állat hozzá, meg van egy lovas, igen, ahol ugye a gyenge láncem sokszor a ló. Én azt gondolom, hogy felkészült lovasaink, ügyes lovasaink vannak, hogyha jó lóval tudnak jönni a versenyre, akkor jó eredményeket is tudnak elérni. A CSIO versenyre visszatérve egy pár szót Bábolnáról. Milyen volt a verseny? Volt-e meglepetés? Nagyon jó hangulatú verseny, azt gondolom, hogy az egyik legjobb versenypálya Magyarországon, ahol díjugrató versenyek vannak rendezve. Azt azért látni kell, hogy Magyarország nem bővelkedik a versenyhelyszínekben. A Nemzeti Lovarda mellett én Bábolnát tartom az egyik ilyen kiemelkedő helyszínnek. Nagyon sok start volt, ha jól tudom, több mint 1400 start volt az 5 nap alatt. Reggeltől estig mentek a versenyszámok. Nagy szerencse volt az időjárással, amikor az utolsó versenyszám lement, akkor jött a zuhi, tehát érezte, hogy addig nem szabad zavarni a versenyt. Azt hiszem, hogy ez a nagy létszám is mutatja azt, hogy érdeklődés van a díjugratás iránt Magyarországon, és hogy a versenyzők hajlandók bárhova elmenni ennek az országon belül. Ennek mi volt a tétje, ennek a bábolnai versenyt? Minősítő verseny ugye ez az országos bajnokságra való bekerüléshez szükséges, minősítő pontokat szereznek a lovasok, és ezért ez is el kell menni. Egyik állomása volt. Így van, pontosan. Neki. Így van, így van. Meglepetés nem volt? Vagy feltűnt valaki esetleg? Én magam nem láttam meglepetést. Én azért örültem, mert ugyanazt látom most már versenyről versenyre, hogy egyre több folyamatosan jó eredményt hozó lovassal találkozunk, és hogy a lovak nagyon jó állapotban vannak. Tehát magyar az, hogy megbízható a ló. Abszolút. És a lovas is. Így van, így van, így van. Egyébként nőtt, emelkedett a díjugratók száma? Én azt gondolom, hogy a létszám nem nőtt, sőt, talán csökkent is egy picit ugye a válság időszaka óta, de hát ez egy teljesen normális a gazdaság minden területén látható folyamat. Azt gondolom, hogy a csúnyán mondva a minősége a dolognak változott. Tehát akik profi módon vagy komoly amatőr módon szeretnek versenyezni, azoknak a létszáma nőtt. Azt is látjuk, hogy a lovaknak a minősége nőtt, tehát sokkal jobb, sokkal több jó ló van a versenyeken. Az jó. És ez mindenképpen egy pozitív irány. Ez azért, mert külföldről meg tudjuk venni, vagy már a hazai lótenyésztés a díjugratásban is most már akkor kezd teret hódítani? Vannak nagyon jó hazai tenyészetek, tehát ez is benne van, de azért még a többség továbbra is külföldről hozza a lovakat. Ugye általában az a nagy dilemma mindig, hogy egy fiatal lóval kezdjen valaki, és
4-5 évesen kezdje el lovagolni, az a megfizethető kategóriája a lovaknak általában, vagy van olyan befektethető összegforrás, ami egy drágább, de idősebb lóval való versenyzést tesz lehetővé. Magyarországon én szerintem még továbbra is az általánosság, hogy egy fiatalabb lovat megvesznek, azt belovagolják, és akkor utána pénzért. Így van. Így tehát van, igazából ott ez a nagy biznisz benne, így van, hogy... Igen. Az viszont jól kell lovagolni, tehát akkor jók a lovasok, jó a edzői kar. Hogy jó. Utána el tudják adni jó pénzért a lovat. Csak az más kérdés, hogy nekünk ugye nem marad az a kérdés, a nagy versenyekre ugye. Igen, ez a kérdés, hogy nekünk mi a, tehát mind nekünk, egyrészt ugye a nekünkben mindig gondolkodom, mi legyek most éppen a szövetség oldaláról, vagy igen, éppen a bértartóként gondolkodja a dologról. Ugye mindenképpen azért az kell, hogy folyamatos lóállomány legyen a lovasok alatt. Látjuk, hogy a fiatal korosztályban, a gyerek ifjúsági korosztályban nagyon jó eredményeket el tudunk érni. Ez azt jelenti, hogy a lovasok ott vannak, fejbe ott vannak, sok munkát beletesznek, foglalkoznak ezzel. A probléma ott kezdődik, amikor a felnőtt korosztályba kell helytállni, és ott már olyan versenyzőkkel kell, külföldi versenyzőkkel kell versenyeznünk, ahol olyan források vannak mögötte, amely Magyarországon sokszor nem elérhető, ezt leginkább pénzbe lehet kifejezni. Tehát itt a több millió eurós finanszírozási kényszer az, ami Magyarországon nagyon hiányzik a forrás ehhez, külföldön meg sok helyen megvan. Akkor kanyarodjunk vissza a csütörtökön kezdődő Grand Prix-hoz. Mit lehet tudni a magyar csapatról, kik fognak lóra nyerekbe ülni? Hát a szövetségi kapitánynak ugye a feladat, hogy eldöntse majd a végső csapatot. Előzetesen azt tudjuk, hogy a szövetségi kapitány Szász Sándor úr jön. Ezen kívül Orbán Emil szintén, ő is Németországba lovagol, ő is csapattag, bővebb csapatnak a tagja. Horváth Balázs, ugye Magyarországon, Erventnél lovagol, nagyon jó eredményeket hoz, Ib Szabó Gábor, és ezen kívül Pető Ákos van a csapatban. Ötük közül fog az a 4 lovaspáros kikerülni, akik a nemzetek díjában menni fognak Magyarország színeiben. Több más verseny lesz, tehát rengeteg lesz, így lesz van, több így magyar induló. Vannak fiatal lovaknak, 6-7 éves lovaknak versenyszámok. Ugye magán a versenyen van kiskör, középkör és nagykör, ugye ez különböző magasságokat és nehézségi szinteket jelent, és természetesen vannak különböző betétprogramok is, és vannak a versenyzők számára is külön. De akkor a magyar felnőtt díjugratók számára akkor az a legnagyobb, hogyha nemzetek díjában ott lehetek, ugye? Mindenképpen, ugye? Igen, tehát, igen, igen. Tehát ez egy mérce, hogy akkor én vagyok a legjobbak közé tartozó díjugrató lovas? Én azt gondolom, hogy a válogatottba bekerülni már maga egy nagy dolog, egy olyan lépés, ami sok lovasnak az álma. Akik a nemzetek díjába lovagolhatnak, azok azt is jelentik, hogy nem csak az, hogy én ügyes vagyok, hanem azt is jelenti, hogy körbe merek menni, mert azért ez egy 1,60 centis megépített pályát jelent. Ez ló is kell, és lovas is kell. Lehet tudni, hogy ki találta, ki kiépíti a pályát? Kit kell majd esetleg... Ugye hát nagyon jó magyar pályaépítők, igen, vannak, de ilyen versenyen mindig külföldi pályaépítőt is kell. Szándékosan, hogy nehogy az legyen, hogy úgy építője magyaroknak jó legyen? Nem hiszem, hogy ilyen lenne benne azért, bár nem tudom az alkotóknak a gondolatát kitalálni, hogy mi miatt változtatják. Erdélyi nevezető hölgy, ugye, aki, igen, Erdélyi Magdolna, Karádi László, így van. Pályaépítők közé tartozik. Hogyne. Azért erre a versenyre olyan szintű pályaépítők kell, itt is vannak különböző szintek, akik engedéllyel rendelkeznek egyáltalán ilyen pályának az építésére. Lényeg az, hogy van magyar is. Van, hogyne, igen, így van, van magyar. De akkor van, ez külföldi. Van. Ez külföldi fogja építeni, most nem tudnám megmondani, ugye tavaly Vermeer Dég úr építette, szerintem idén is ő lesz a pályaépítő, de erre most nem vennék mérget, ahogy szokták mondani. Azt mondják, hogy a Tati pálya azért az elég nehéz, már csak önmagában is, mert kicsi, helikopter, repülő, zaj, minden van ott. Minden van ott, tehát még a legprofibbak is figyelni kell. Valóban az nehéz teljesen pálya? Igaz, hogy viszonylag kis területű pálya, de ez nem egyedi. Jó. A világon én azt gondolom, hogy ennél kisebb pályákon is szoktak versenyezni. Én más zavaró tényezőt nem nagyon szoktam hallani, tehát szerencsére az elmúlt években, amikor azok a lovasok... Tehát város körülötte lüktet, nem zavaró. Ez a része nem zavaró. Az zavaróbb lehet, hogy mondjuk nehéz a pálya, hogy a pályaépítő olyat épített, ami meghaladja bizonyos lovaknak a képességeit.
Természetesen vannak olyan dolgok benne, hogy például a fák, ahogy a pálya környékén vannak, árnyékot vetnek a pályára, és ugye a fényárnyék játékot a lovak sokló nem szeretik. Tehát ilyen dolgok lettnek. De én azt hiszem, hogy eddig csak dicséretet hallottunk a pályáról szerencsére az elmúlt időszakban, amely egyébként ugye nem állami beruházásként, hanem magánszemély, néha egy Pár Béla alapítónak a magánadományából épült meg. Csütörtökön kezdődik a program, ugye vasárnap ér véget, tehát 4 napos, azt lehet mondani. Így van, 4 napos verseny. Csütörtökön egy különlegesség, hogy várjuk a 14 éven aluli gyerekeket. Ingyen lehet belépni a versenyre, megtekinteni. Ez a csütörtöki nap, kísérővel együtt. Milyen azt versenyek azért lesznek csütörtökön? Minden szám lesz, tehát lesz kiskör, középkör, nagykör, 6 és 7 éves lovaknak a száma, tehát valamennyi versenyszám. Tehát ahogy a profi díjukatok ott lesznek, tehát ezek a fiatal cseveték ugyanazokkal találkozunk. Profi lovasokkal, tehát azért ott látni lehet, hogy a 22 nemzet egyébként egy nagyon nagy szám. Magyarországon még sose volt 22 nemzettel világkupa forduló tartva. A 300 ló is nagy szám, mert az első évben 250 lóval kezdtünk, tavaly 280, ez a, most 300-nál tartunk. Egyébként ez feszegeti is a kicsit a kereteit a lovardának. Megvan már? Nehezen, de azért nem is a lóknak az elhelyezése a problémás, mert a ló az egy, ugye az európai szabvány 3x3 méteres box, ezekbe a boxokba elfér, hanem ugye ezek a versenyzők már egyre nagyobb kamionokkal érkeznek. Az azt jelenti, hogy komplet szállodai kamion lényegében, igen, amit el kell helyezni. Ez a nehezebb része a dolognak. Hová helyezitek el őket? Egyelőre megvannak azok a pályák, Kisfederes és a két sportpálya, ahol elhelyezzük ezeket a teherautókat, illetve kamionokat, ez nem probléma. De tehát, akkor logisztikailag azért kell majd izgatni. Így van, mikor, így van. Mikor jön az első? Vagy már itt vannak? Hát ma hétfő van, tehát természetesen ma már érkeznek, és akkor folyamatosan jönnek. Hétfőket szerda, ugye szerda este már orvosi vizsgálattal kezdődik a lovaknak, a felvezetésével kezdődik a verseny. De azt jelenti, hogy holnap az a kedden, akkor már ezerrel fog akkor. Így van, hogyne. Akkor már föltöltődik a levegő a terület. Ezerben. Így van. Ilyenkor ott már nem is lehet gyakorolni, ugye? Nem, ezen a héten már nem. Ilyenkor már ugye a végső munkálatok vannak, tehát azért van egy VIP szektor, amit föl kell építeni, a lelátókat oda kell hozni, mert ugye ezek nem épített területek, igen, a lovarda, így van, területén a mobilboxokat fölépíteni, bekészíteni a különböző dolgokat. Tehát ilyenkor már nincsen gyakorlás, de természetesen mozgatni kell a lovakat, tehát amik megérkeznek, azért ki tudnak menni, abból a szempontból lemozgatni le lehet őket, de a pályára nem lehet értelemszerűen ilyenkor már bemenni. Pénteki napon ugye csütörtöki napon, igen, a gyerekek jöhetnek. Pénteki napon ugye délután 14:30 lesz a nemzetek díja, ugye az egyik kiemelkedő versenyszám, mint mondtam. Ott 13 nemzetnek a csapata mehet, tehát 13-4 fős csapat fog menni. Ez két körös verseny, itt a magyar csapatért is lehet természetesen szurkolni. A 13 nemzet közül 8 nemzet kerül be a második fordulóba, a legjobb 8 csapat. Ezt úgy döntik el, hogy a 4 lovasból a 3 legjobb eredményt elérőnek a pontszámát számolják össze, és akkor ez alapján egy rangsor jön létre, és ez alapján döntik el, hogy ki megy a második fordulóba, és akkor ők újra versenyeznek, ugyanezen a pályán újra lemegy mind a 4 versenyző páros, és ez alapján derül ki, hogy ki hány pontot kap a világkupában. Szombati napon Budapest nagy díj, illetve szombati napon a Vidékfejlesztési Minisztérium, aki egy nagy támogatónknak a versenyszáma lesz délután, ez szintén egy nagy versenyszám, és a vasárnap délután 3 órakor a nagy díjjal zárunk majd. Gondolom, teltház lesz. Én azt gondolom, hogy mindenképpen számíthatunk az előző évek tapasztalat alapján, hogy teltházas verseny. Időjárás függő, mert ugye ez egy külső területen megrendezett. Meleget, kánikulát mondanak, tehát igen, a hét elején elmegy az eső felhő, úgyhogy ebbe azért reménykedünk. Nagy meleg azért nem jó, de azért, hogyha 30 fok környékén megáll a hőmérséklet, az még megfelelő. Jó. Az jó, az mindenképpen jó. Zavaró, hogy vasárnap egy időben van a galop derbi is? Hát annyiban zavaró, hogy többet kell szaladgálunk két helyszín között, hogyha mind a kettőt meg szeretnénk nézni. Én azt gondolom, hogy egy főváros életében ezek nagy események lehetnek. Hogy nem lehetett volna szintű elkerülni? Ezek előre leegyeztetett időpontok. Egyedül talán egymással nem egyeztettük le, de a Nemzetközi Lovas Szövetség nem nagyon ad nekünk lehetőséget arra, hogy másmilyen dátumokat határozzunk meg. Tehát az előre megadtunk. Akkor lehetett volna könnyebben, akkor nem kell nemzetközihez igazodni. Igen, de én csak úgy zárjál be, jegyzel meg, mert sok lovas ember, aki szereti, hogy igen, most nem tudja, hogy mi legyen. Hát hozzánk eljön 3 órakor a nagy díjra, és előtte és utána azért elég sok programot lehet szerintem a galoppon is meg lehet nézni, meg lehet tekinteni.
Jó, hát most ez így alakult. Annó még tavaly évvégén arról volt szó, hogy ezután bezárat a Tezár. Ez a búcsú verseny is egyben. Azóta kiderült, hogy nem. Most hogy áll a történet? Mikor fog bezárni a Tati? Igen. Kicsit nekem rossz ízű a bezár szó, de csak azért, mert 2006-ban egyszer már be akarták zárni, akkor volt egy lista, ahol állami vagy állami intézményeket akarták bezárni. Most átalakítás alatt alá kerül a Nemzeti Lovarda, építkezés lesz. Én azt mondom, hogy ez már folyik is lényegében, mert ugye a tervezési folyamat ez tavaly év végén, novemberben elkezdődött. Mi szerettük volna, hogy júliusban az építkezés elkezdődhessen, azonban úgy látjuk, hogy a különböző engedélyek beszerzése miatt ez csúszik. Tehát most úgy nézem, hogy ebbe az évben el kell, hogy kezdődjön az építkezés, kormányhatározatban van magáról az építkezésről, pénzösszege el van különítve, tehát ebből a szempontból az átalakítás, ez meg kell, hogy történjen. A pontos kezdésre időpontot most nem tudnék mondani. De én azt gondolom, hogy ez nem csak a Nemzeti Lovardának, hanem magának a lovas életnek, lovasportnak is egy nagy lehetősége, hogy egy 136 éves intézményt többi évtizednyi felújítások nélküli periódus után rendbe lehet tenni, tényleg egy mai európai színvonalú pályát lehet építeni ide, kiszolgáló intézményeket. A lovas szövetséget reméljük, illetve a különböző lovas egyesületeket ide tudjuk vonzani, tehát egy helyen tudnak mindent elintézni, amit szeretne. Egy tényleg valódi központ legyen. Igaz az, hogy akkor lehet, hogy a magyar bajnokság lesz a záró verseny? Hát korábban az úgy volt, hogy Bábolnál lesz, de igen. Aztán felmerült, hogyha már egyszer még marad a Tati, akkor lehet, hogy mégiscsak itt lesz a magyar bajnokság megrendezve. Igen, ugye több verseny hátra van, még azért a championátus, a maga az OB tenyész verseny, amik fontos versenyszámok ez a lovasportban. A Bábolnával egyeztetés és a díjugrató szakággal való egyeztetés után arra úgy lett, olyan döntés született, hogy Budapest kapja az OB-t, és a championátus, illetve a tenyész verseny kerül, ha jól tudom, mind a kettő Bábolnára. Tehát elvileg lehet, hogy ez lesz a legnagyobb olyan verseny, ami egy záró versenynek nevezhető, de hogyha valamilyen például októberre csúszik az építkezés kezdése, akkor akár más egyéb versenyek, akár minősítő, akár egy kisebb kategóriájú B-s verseny is lehet még a Lovarda területén. Tehát azt nem merném mondani, hogy ez az utolsó verseny, de valószínűleg ez az építkezés előtti utolsó nagy verseny az OV. Ugye a Nemzeti Lovardában nem csak önsportolók, hanem hobbisták is vannak még, ugye? Hogyne, igen. Hát bértartás van, igen. Lovakat. Mi lesz velük? Mi lesz a sportlovakkal? Mi lesz az öttusa lovakkal? Lehet-e már tudni? Vagy ez még egy külön projekt? Igen, ez egy nehéz kérdés egyelőre, ugye, mert Budapesten, Budapest környékén viszonylag limitáltak a lehetőségek. Akik itt nem csak hobbisták, egyáltalán bértartók, akik itt vannak a területen, azért szeretik a Nemzeti Lovardát, mert ugye közel van sokszor egy budapesti lakosnak, ezen kívül ott versenyeket rendeznek, tehát neki nem kell szállítani a versenyre a lovat, és a télen pedig olyan sok hely nincsen sajnos Budapest környékén, ahol fedeles lovarda is van, tehát télen is tudják mozgatni a lovakat. Ez közel 100 lovat érint, amit el kell helyezni. Én úgy tudom, hogy egy része a Kincsen Parkba fog költözni, nagy részük különböző környékbeli istállókba, lovardákba megy el. És ez hogy működik? A lovak tulajdonosai házalnak, vagy ti próbáljátok meg központilag? Nem, ez a lovak tulajdonosa. Igazából mi nem tudjuk kitalálni, hogy kinek mi az igénye, kinek mi a legközelebbi vagy elfogadható lovarda, tehát ezt ők maguk csinálják. Azt azért látjuk, hogy mindenki kivár. Tehát erőteljes a kötődés. Én ezzel azt veszem, hogy erőteljes a kötődés a Nemzeti Lovardához, és szeretne mindenki az utolsó napig ott maradni. Mi is egyébként így vagyunk, tehát a mi saját két lovunkkal is ugyanígy vagyunk, hogy az utolsó pillanatban fog szerintem majd eldőlni, hogy hova megyünk a lovainkkal. Dolgozunk egyébként azon, hogy egy átmeneti megoldást találhassunk, mert itt ugye nekünk nem csak a bértartókkal, hanem az ott dolgozó személyekkel is valamilyen megoldást kell találnunk. Tehát a lovászokkal például, ezt még nem tudom megmondani. Tehát dolgozunk rajta, ígéreteink vannak, hogy megoldást tudunk találni, de végleges még nem tudnék mondani. Egy évről van szó? Jelenleg 12-14 hónap körül van a tervezett átépítési idő. Mi ezt próbáljuk lefele szorítani.
Látjuk, hogy másmilyen állami beruházások, például a Fradi stadion meg tudott 8 hónap alatt épülni. Azt gondolom, hogy az építés bizonyos szakaszában mindenképpen be kell zárni, úgymond a lovardát, amikor közművek cseréje, tehát a komplet útfelbontás van, de lehet, hogy részlegesen meg lehet azért nyitni majd. Mi igyekszünk azon lenni, hogy mi hamarabb ez megtörténjen, nem rajtunk fog múlni. Ugye az állami vagyonként a Magyar Nemzeti Vagyonkezelőnek a kezébe van mind a tenderkiírás, mind az építésnek a felügyelete, de mi nyüstölni fogjuk őket, hogy mi hamarabb adják vissza a lovasoknak, a lovassportnak ezt az intézményt. Azért is kérdés, hogy mikor adják vissza, mert van ez a CSIRO, ugye mi most már rendezünk, most már harmadszor. Így van. Jövőre lesz? Lesz. Ennek ellenére, ennek, hogy most ugye bizonytalan, hogy mikor kezdik el, mikor adják át a nemzeti lovardát, ettől függetlenül lesz? De ezek a szép feladatok, én azt gondolom, tehát meg kell oldani, mert ugye a 2012-13-as CSIO eredményeképpen mi 3 évre kaptuk meg a szerződést, tehát a Magyar Lovasszövetség... Ez most jár le, úgymond, akkor nem? Nem, most nem? Kezdődött. De most tehát kezdődött, akkor jó. A Magyar Lovasszövetség és a Nemzeti Lovardáért Alapítvány 2014-től 2016-ig megkapta a jogot, hogy CSIO versenyt rendezzen, meg hát a kötelezettséget is ezzel együtt, tehát valamit csinálnunk kell. Hogy ez a valami mi lesz, azt még nem tudom, de hogy lesz jövőre CSIO, ez szinte biztos. Hely, gondolom, nincs megkötve, tehát ha arról van, akkor a Bábollán is meg lehet rendezni, ugye? Mi azért szeretnénk ezt Budapesten tartani, tehát én azt gondolom, hogy meg tudjuk oldani, mint ahogy ugye akár egy Budapest sportcsarnokban vagy arénában most már ugye egy világkupa fordulót meg lehet csinálni a téli időszakban, decemberben, úgy meg lehet oldani ezt a nyári időszakban is, szerintem, hogy valahol találjunk olyan helyet, ahol ezt. Egyébként muszáj nyári időszakban? Tehát mi, igen. Budapest, mi ebbe az idővalóban így van, kapjuk igen. Ez meg. A 8... Tehát ebből nagyon nem lehet... Nem, hát sőt, nagyjából az időszak is fix. Ez olyan, mint a Forma 1, hogy mindenki tudja, hogy július vége van. Nekünk is így jó, és azért a lovasok is úgy tervezik, hogy tudják. Most már remélem tudják, hogy ha július első hétvégéje, akkor az budapesti CSIO. Szóval akkor hétvégi nagy verseny lesz. Zárásként hová várod a magyar csapatot? Hát én azt gondolom, hogy a jelenlegi állás szerint az már nagyon nagy dolog lesz, hogyha bekerül a második körbe a Nemzetek Díjában. Ugye nagyon erős csapatok jöttek Németországból, itt van egy kifejezetten erős csapat, itt van Dánia, vagy itt lesz Dánia, Belgium. Érdekesség, hogy Argentina is csapatot küldött, hongkongiak, akik az ázsiai játékokra készülnek, ők is itt lesznek csapattal, nagyon sok erős csapat lesz ebből a 13 nemzetből, és ugye csak 8 kerül be a második körbe. Meglátjuk majd, hogy a magyar lovak milyen állapotban lesznek akkor. Én szerintem a lovasok mindent megtesznek azért, hogy örömet szerezzenek a kilátogató közönségnek. A Eurosporton látható rangos díjugrató versenyek szereplői közül jön, vagy jönnek? Lesznek, tehát több olimpián résztvevő, illetve olyan is, aki olimpiai helyezett volt, részt fog venni. És hát ugye ezen kívül rengeteg olyan verseny van, amely nagy rangos verseny a díjugratásban. Belga csapat, német csapat, de még a hongkongi csapat is hoz olyan lovast, aki olimpián vagy egyéb más ilyen versenyen részt vett. Mit jelenthet a magyar csapat számára a bejut a második körbe? Hát azt gondolom, hogy a közönség szempontjában mindenképpen nagy öröm és a nagy drukkolást hozni meghívás, fogja. Még rangosabb versenyekre. Itt ugye ez pontszámot jelent. Igen. Ugye elvileg a divízió 2-esből a Superligába lehet feljutni, tehát az lenne a cél. Én azt gondolom, hogy ez most még nem reális. Uh-huh. Az, hogy minél jobb helyen szerepeljen és végezzen a magyar csapat, ez mindenképpen egy fontos dolog. Az amiatt is, hogy a budapesti CSIO-nak a jövőjét meg tudja alapozni, egy olyan versenyt hozzon létre, egy olyan versenyt támogasson a magyar csapat, amely hosszabb távon itt lehet Budapesten, Magyarországon. Akkor csütörtöktől vasárnapig a Nemzeti Lovardában akkor egy háromcsillagos, rangos nemzetközi díjugrató verseny lesz. Remélem sok és szép siker születik majd. Nektek így legyen. Jó munkát. Köszönjük szépen. További sportosat. A Dino sporthíradó szakmai partnere a Magyar Birkózó.